Sziasztok, kedves nézőim! Ez itt a Janez Painter csatorna, én Janez vagyok, és ismét egy nagyon király festős videót készítettem nektek. Közelmúltban egy kedves ismerősöm, Horváth Károly keresett meg, aki egy nagyon ügyes 3D modellező, lemodellezte a hősök terén álló hét vezérnek a szobrait, és megkért, hogy fessem ki az egyiket. Ebben a videóban azt láthatjátok, ahogy Huba vezér hősök terén álló szobrának a kicsinyített mását meg fogom szépíteni. És a dolog érdekessége, hogy nem úgy fog kinézni, mint ahogy mindannyian ismerjük és láttuk már, tehát nem ilyen galampiszkos, bronzos színű merev szobor lesz, hanem megpróbálom teljesen élethűre, életszerűre elkészíteni. Nagyon király videó lesz, tartsatok velem, csapassatok! Ez egy nagyon szép és nagyon részletes minifigura. Többféle festéket, többféle anyagot és többféle fogást alkalmazok majd rajta. Most használni fogok a kezdetén egy kevéske speed paintet, ehhez, hogy előkészítsem a megfelelő alapot. Feketére alapoztam az egész figurát, és szürkével és fehérrel száraz ecsetelek, hogy a kiemelkedő részeit kivilágosítsam, és hogy a mélyebb részeket pedig sötéten hagyjam. Ezután a Hard and Weather nevű barna Army Painter Speed Paintet használom. Úgy döntöttem, hogy a ló barna lesz, ezért ezzel festem be az egész testét. A vezérnek a köpenyén is száraz ecsetelek egy keveset, majd a Blood Red nevű vörös színű Army Painter Speed Paint-tel fogom befesteni. A lópokrócot a Vallejo Modell Colorból a Buff nevű festékkel festettem be, és sötétebb bokker sárgával adok neki néhány árnyalatot. A dolognak ezt a részét nem dolgoztam ki túlságosan, mert amikor a vezér rá lesz ültetve, akkor ebből szinte semmi nem látszik. Vannak viszont a lópokróc élén nagyon-nagyon apró, kicsike varratok, kicsike minták, ezeket sötét szürke száraz eseteléssel emelem ki. És a ló fején két oldalt két agancs dísz van felrögzítve, ezeket először fehérre festem, majd a Pallid Pawn nevű speed paint-tel adok neki olyan igazi kiszáradt csonthatást. A kantárját világos barna Vallejóval festem ki. Thank you.
úgy döntöttem, hogy a ló farka az fekete lesz, illetve ugyanezt a színt kapja majd a sörénye, és ezért ezeket fekete valajóval átfestem, és egy nagyon kevéske szürke száraz ecseteléssel néhány kicsike árnyalatot viszek rá. A vezérköpenyét vörösre festem, ehhez az Army Painternek a Blood Red nevű speed paintjét használom. És gyönyörűen látszik a száraz ecsetelésnek az eredménye, ahogy a világosabb és a sötétebb részek a vörös festék alatt is nagyon szépen elkülönülnek egymástól. Csodaszép hatást lehet ezzel elérni. Kezeit és az arcát a Crusader Skin nevű Army Painter Speed Painter festem be. Ez egy elég sötét festék, ezen még később fogok majd egy keveset világosítani. A lábainál is van néhány bőrszí, ugyanazt a világos barna színt használom ezekhez a lószerszámokhoz is, mint amit a ló arca előtt a kantárjánál használtam. A csizmáját Army Painter Speed Painter barnára festem. Itt is nagyon-nagyon szépen lehet látni a száraz ecsetelés után, hogy a világosabb és a sötétebb árnyalatok szinte önmaguktól megjelennek a csizmáján. A csizmája körül a lószerszámokat pedig bronzszínűre festem, ehhez a Citadelnek a Runelord Brass nevű festékét használom. Sisakja alatt visel egy láncvértet, ezt a valajónak a Natural Steel nevű festékével vonom be, gyönyörű, szép, ragyogó, natúr, csillogó, fémes hatást lehet vele elérni. Ezzel festettem be a felső testét borító láncinget, illetve ezzel festem be a csizmájának a sarkantyúját is.
lábai között a nyeregből nem sok látszik, egy nagyon kevés barna valejú festékkel, egyszerűen csak barnára festem, a két lábán is teljes hosszában láncvértet visel, ezeket is a valejú naturál stillel festem be, ugyanúgy, ahogy a sisakja alatti és a felső testét borító részeken is. Sisakját bronzszínűre festem, ehhez a Citadel Reward-braszt használom, és a sisakjába tűzött toldíszeket pedig fehérekre és feketékre festem. A mellkasán végigvetve különböző díszeket visel, ezeket különböző színű metál festékekkel festem ki. A legfelső részén van egy kis fémcsat, ez kapott egy kis naturál stílt, alatta pedig a felfogatása. Én úgy gondolom, hogy talán bőr lehet, ezért barnára festettem, és külön egyenként ezeket az aprócska kis díszeket befestem aranyszínűre, bronzszínűre és ezüstszínűre, felváltva mindegyiket másfélére. Ezek közül néhánynak a közepén is található még néhány nagyon aprócska kis részveret, vagy talán valamiféle ékkő. Így ezek közül néhányat befestek vörösre, kékre és zöldre az Army Painter Speed Paint-tel. Van a YouTube csatornámon egy videó, amiben egy Lilith szobrocskát festek ki. Abban láthattátok azt, hogy Lilithnek a felső testén az aranyba foglalt égköveket hogyan festettem ki. Huba vezérmelkasán is ugyanezt a technikát alkalmaztam. Naturál stillel száraz a csetelek egy picit a pajzsán, nem akartam, hogy annyira élesen csillogó legyen, hanem inkább tűnjön használtnak és kopottnak. Miután a mellkasán lévő díszeken megszáradt a festék, ott, ahol hibáztam, óvatosan visszajavítgatok. A lándzsáját befestem barna színűre, majd világos barnával húzok rá néhány vonalat, hogy ezzel egy icipicit highlightozzam. A lándzsájának a hegyén pedig a fekete alapozó festék látható. Bocsánat, kicsit nehezen zoomol rá a kamerám. Ezen is egy nagyon keveset száraz esetelek a Valeo Natural Steel-lel.
az oldalán visel egy kordot a hüvelyébe csúsztatva, ezen is fehérrel száraz esetelek egy picikét, majd ezt is befestem borna Army Painter Speed Painter, illetve van rajta egy nagyon aprócska kis dísz, ezt aranyszínűre festem. És a hüvelyből kilóg a kardjának a hegye, ezt is a Vallejo Natural Steel-lel festem be. A talpára kapott egy kevés zöld textúrát, illetve néhány tuftot és kavicsot felragasztottam rá, majd összeragasztottam az egész figurát, megkapta az oldalára a kardját és a pajzsát, és ahogyan még nem igazán láthattuk Huba vezér, hát szinte mintha életre kelt volna. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy ez a videóm is tetszett nektek. Ha igen, akkor nézzétek meg a Janez Painter csatornán a többi minifigura festős és festékszórós tartalmaimat is. Hamarosan egy újabb festős videóval érkezek, addig is legyetek nagyon jók, sziasztok!